Angyal üzenet. Kérdés, fogadd el a segítséget. A segítségkérés az erőjele, mint ahogy a felajánlott segítség elfogadása is az. Ha Istentől kérsz segítséget, gyakran emberek révén válaszol az imáidra. Fogadd el ezt a segítséget, és te is segíts másoknak, ha ilyen útmutatást kapsz. Hálásan köszönjük az angyaloknak az üzenetet, kérjük és elfogadjuk az égiek segítségét.